Ez a kis cseresznyefánk 10 éves, de már 2 éve haldoklik, icipicik a levelei, csak a negyede mérete egy normál cseresznyefájénak, szeretnék megszabadulni tőlem. A legalkalmasabb szerszám egy láncfűrész. Ez a Bosch akkumulátoros, lítium-ion akkumulátoros láncfűrésze, kibontom a csomagolását, feltöltjük az akkumulátort, és utána összeállítjuk a készüléket. A használati utasítás, és ezt most komolyan mondom, hogy fontos elolvasni előtte, ez a töltőkészülék, ebből is kétfélét gyárt vagy szállít a Bosch, ez nem a gyors töltő, hanem a normál. Ez a kardja a fűrésznek, 30 cm-es kard, ez vezeti a láncot. Ebben a kicsi csomagban van a lánc, a fűrészszemekkel, ez az olajozó, ami egy kötelező alkatrész, és ez itt maga a láncfűrész. A gép részei, a legfontosabb elem talán ez az akkumulátor, egy 36 voltos akkumulátor, 2,6 amperóra kapacitással, hihetetlen nagy akku, ez is használható az Boschnak a legnagyobb 52 cm-es kardú sövényírójához és a fűnyírógépekhez. Az egész gép 5,2 kg akkumulátorral, lánccal és karddal együtt. Ezt mindenképpen jobbkezesként kell megfogni, tehát még ha balkezes lennék, akkor is ugyanígy kell, hogy a bekapcsoló gombnál kell legyen a jobb kezem, mert így távolabb van tőlem a fűrészpenge, ha majd felszerelem. Nagyon fontos rész az olajbetöltő nyílás. Ez nem olyan motorolaj, mint egy kétütemű motornál, mint egy normál benzines fűrészgépnél, hanem a fűrész láncnak az olajozására szolgál, enélkül el se szabad indítani. Ez egy 80 grammos vagy 80 ml-es kis tartály, az azt jelenti, hogy még csak meg sem telik tőle ennek a tartálya, amely egyes prospektusok vagy leírások szerint 120 vagy 130 ml-es. Ez körülbelül 15 perc nettó üzemidőre elegendő. Az olajszintet azt amúgy is lehet ellenőrizni egy átlátszó szakaszon. Ez egy nagyon fontos alkatrész a gépen, ez az úgynevezett visszacsapófék, amely egyrészt védi a kezemet, másrészt töredék másodperc alatt lefékezi a gépet, hogyha szükséges. Bepattintottam a helyére, rátesszük a 230 voltos dugajra, másfél óra a töltési idő, de 65 perc után már 85%-ot ad, és a villogó zöld lámpa jelzi azt, hogy a töltés megkezdődött. Leszedem ezt a burkolatot, hosszan csavarozva, a lánc egy zacskóban érkezett. Nagyon fontos, hogy megfigyeljem a láncszemeken a mozgásnak az irányát, és a kardlapon ugyanígy feltüntették a forgási irányt, a kettőnek meg kell egyezni mindenképpen. A kardnak a peremén egy kis vájat van, és ebbe illesztem bele a láncot. Természetesen semmi nem tartja, csak az a vájat meg a saját súlya, és még egyszer ellenőrzöm, a kardlapra írt irány és a láncszemen levő irány megegyezik. Beillesztem, úgy kell ellenőrizni a lánc feszességét, hogy a lánc itt a középtájon kb. 1,5 centire elhúzható legyen normál erővel és normál fogással a kardtól, akkor a megfelelő feszesség. A túl feszes lánc és a túl laza sem megfelelő. Ez a piros a láncfeszítő, amit meghúztam. A lánc feszességét az később munka közben, meg szereléskor egyéb pillanatokban is 10 percenként kell ellenőrizni. Ezen a ponton látni kell, hogy mekkora a töltöttség. Közben fél óra alatt feltöltődött az akkumulátor, ennek a teljes töltési ideje az másfél óra, de ez most majdnem töltött állapotban volt, és 65 perc töltéssel már adja a teljesítményének a 80%-át. Az olaj ez egy létfontosságú dolog, semmi köze a motorhoz. Ugye ez nem olyan, mint egy kétütemű láncfűrész. Ehhez hozzá kell tennem, hogy ahogy a fűnyírók az elmúlt évtizedekben már átálltak 4 üteműre, és tehát nem büdösek, ugyanúgy mennek, mint a modern autók, a láncfűrészek, a benzinmotorosok, azok maradtak kétüteműek, mert különben nem tudják megoldani a motornak az olajozását. Itt viszont a fűrész fogainak az olajozásáról van szó. Ez minden láncfűrésznél mindegy, hogy elektromos vezetékes, vagy benzines láncfűrész, ez mindig egy külön olajtartály, speciális olaj. Van egy biztonsági reteszelőkapcsoló, mellette egy igazi bekapcsoló, és ha megnyomom a gombot, akkor elvileg el kell indulnia. Azért nem indult el,
mert van egy visszacsapó fék rajta, ami védi a kezemet és védi az elindulástól, vagy akaratlan elindulástól készüléket. Visszacsapó féket ebbe az állásba át kell tolnom. Most mindenképpen indulnia kell a motornak. A visszacsapó fék erre átmegy, vagy én átnyomom, vagy valamilyen gaj megnyomja, akkor abban a pillanatban lefékezi. Itt vannak ezek a fogak, vagy tüskék, amelyek segítenek megtámasztani a fűrészt, fűrészelés közben, ágvágás közben. Az nagyon fontos, hogy teljes sebességgel fusson a lánc már abban a pillanatban, amikor hozzáérek a fához, és amikor a résből kihúzom, még akkor is fusson a lánc teljes sebességgel, tehát nem szabad a fán indítani, vagy a fa fűrészelés közben leállítani a fűrészt. Ha mégis beszorulna a penge, akkor ki kell venni az akut, természetesen leáll a gép is, és egy fa ékkel kell kiszabadítani a beszorult pengét, remélem, hogy erre nem kerül sor. A Bosch végig azt javasolja, hogy kesztyűben szereljük össze, a használatnál is kesztyűt, védőszemüveges, sisakot, bombabiztos cipőt, acélbetétes bakancsot és egyebeket javasol, valamint azt, hogy válmagasság fölött soha ne fűrészeljek vele, ne álljak létrára, állványra, hokedlire és egyéb helyekre, tehát egy nagyon kényelmes tartásban, hogyha lehetséges, kicsi terpeszben, könnyedén fogva, és még egyszer mondom, mindenképpen jobbkezesként fogva kell vele fűrészelni. A célom ennek a haldokló cseresznyefának a kivágása szerintem még a feldarabolással együtt is belefér a 15 perces üzemidőbe, ami az egyszeri olajtöltés miatt bekorlátozza a dolgot, és alulról kezdem az ágak eltávolítását, sőt, itt van egy pici ág, amit előre le kell vágnom. Az első tapasztalat nagyon jól megy, a metszfelület kb. 10-12 cm átmérőjű, ebből 100 vágást is képes egyetlen akkumulátoros töltéssel, a maximális vastagság az a 30 cm, mint a kardnak a hossza, azaz ezt a fát ki is tudnánk dönteni. Ez lesz a következő ág, amit le akarok vágni. Ha nem akarom, hogy csúnya hasadás legyen, akkor alulról egy kicsit bemetszem, és ezután teszem fölülre a láncfűrést. Egy ilyen ág néhány másodperc, tehát a 15 percben talán még 2 ilyen fa is beleférne. Hagyományos fűrészekkel ez a fa egy fél napot is igénybe venne, és valószínűleg nagyon megszenvednék vele. Szerintem ezzel a Bosch készülékkel 10 perc.